Sziasztok! Újra itt vagyunk együtt. Hát ma sem lesz kevésbé rendhagyó ez a live, mint amilyenre az első sikerült. Aki akkor nem volt velünk, azoknak elmondom, hogy hát miközben próbáltam magyarázni a kutya lélektan sajátosságait, közben megérkezett egy-két kutya, csöngettek, jött még bejövő hívásom, mert nem tudtam, hogy hogy kell megállítani. Úgyhogy lehet, hogy most is lesz bejövő hívás, mert nem tudom kikapcsolni, mert most nincsen wifi, mert hogy, amint látjátok, autóban vagyok. Nem sikerült hazaérnem, mert óriás dugók vannak Budapesten, ilyenkor, amikor az iskola van, és sajnos ez azt is jelenti, hogy így bele kell néha, vagy el kell néha néznem a tőletek, és kell néznem a forgalmat. Hofer Kriszta barátném kérésével kezdeném, a kullancs kérdéssel, aki esetleg nézte Krisztát, remélem nagyon sokan vagytok, azok tudják, hogy tegnap az ő kutyusának a szeme fölött volt egy kullancs, és azt kérdezte, hogy hogy kell ezt kivenni. Hát az az igazság, hogy nagyrészt nem kell kivenni, mert azok a készítmények, amiket egy felelős gazdi rak a kutyájára, pláne ilyen időszakban, amikor nagyon sok a kullancs, azok a készítmények ugye akkor hatnak, amikor a kullancs megharapja a kutyát. Szia, Kriszta! Ezek szerint Kriszta is néz, úgyhogy még hasznosabb lesz a tanács neki is, bár neki már elmondtam ezt tegnap telefonon. Tehát a kullancs, amikor megharapja a kutyát, akkor érintkezik azokkal az anyagokkal, amiket mi rárakunk a kutyára. Tehát bele fog menni a kullancs a kutyába, de azonnal megdöglik, még olyan pici állapotában leszárad, és nem kell vele különösebben foglalkozni. Ha esetleg valami miatt nem raktunk semmit a kutyára, vagy esetleg nem olyan hatékony, akkor előfordulhat, hogy megszívja magát a kullancs. Én magam egyébként ezt körömmel szoktam a leghatékonyabban elvégezni, ezt a kivételt. Semmiképpen nem szabad olajat, meg benzint, meg nem tudom én micsodát rakni, hogy elkezdjen fuldokolni a kullancs, mert nyilvánvalóan a fertőzött vért visszaköpi. Előfordulhat, hogy egy picit begyullad a helye, attól nem kell megijedni, és figyelni kell a kutyákat, ha volt bennük kullancs, és mondjuk meg is szívta magát, mert vannak olyan betegségek, amiket a kullancs hordoz, és ha azt látjátok, hogy bágyattabb a kutya, akkor érdemes elmenni állatorvoshoz, ez egy néhány napon belül jelentkezik. Ezen kívül, ami még fontos a kullancsok tekintetében, hogy ha mászkál a kutyán, mert lehet, hogy mászkál, de nem megy bele, akkor azt, ugye, ha elmegyünk egy erdei sétára, vagy egy magasabb fűbe sétáltunk, akkor ez előfordulhat. Hazamegyünk, akkor egy kefével érdemes végighúzni a kutya szőrét, akkor általában beleakadnak ezek a jószágok. Közben itt a kocsiba, még megmutatom nektek, itt van Bobby és Duffy. Duffy ott fekszik Bobby lábánál, ők Krasznai Zsolti barátom kutyái. Egy héten egyszer nálam állomásoznak, hogy legyen nagy kutyatársaság, és jövünk, megyünk mindenfelé, most éppen viszem őket haza. Jött egy kérdés, szóval a kullancsokról ennyit, remélem elég kimerítő volt, nyilván reklámozni nem szeretnék semmilyen készítményt, van nyakörv, csepp, tabletta, tehát mindenki választa neki legmegfelelőbbet, meg a kutya életmódjának megfelelőbbet. Szóval itt a 2 éves vizsla fiúm van, egy baj van, hogy állandóan vonyít, ha valamit nem kap meg, nem tetszik neki valami. Szerinted hogyan lehetne erről leszoktatni? Hát leginkább úgy, hogy nem adjátok neki oda, ami miatt vonyít. Tehát nyilván olyan, mint egy hisztis gyerek. És nagyon sok egyébként vizslákra ez különösen jellemző, hogy ők nagyon rá tudnak pörögni mondjuk egy kedvenc labdára, vagy ilyesmire, meg egy-két terrier is, és akkor addig üvölt, hogyha a kezedben van a labda, amíg oda nem adod. Tehát igen, ez sajnos előfordul, ez végtelen kitartás és kötélidegek kellenek, mert hát
ugyanaz, mint amikor a hisztis gyerek veri magát a földhöz a közértbe, hogy szeretne ilyen vagy olyan csokit, akkor nyilvánvalóan, ha megveszed neki, akkor legközelebb is ezzel az eszközzel fog élni. Tehát a kutya pont ugyanígy működik. Mindig azt kell szem előtt tartani, hogy egy 3-4 éves gyerek szintjén van, és manipulatív készsége szintjén van. Úgyhogy nyilván az szerint kell körülbelül kezelni, tehát nagyon összetett dolgokat is már föl tud ismerni, tehát az egy nagyon egyszerű dolog, hogyha hisztizek, akkor megkapom, amit akarok. Erre gyakorlatilag egy csecsemő is rájön, úgyhogy igazából szerintem elsősorban az lenne a megoldás, hogy nem adjátok neki oda azt, amiért hisztizik. És ha ezt következetesen mindig csináljátok, akkor azt gondolom, hogy fog működni. Ehhez kitartás kell, és mérhetetlen türelem, mint általában a kutyázásban sok mindenhez, pláne ha le akarjuk szoktatni valamiről az állatot. És hát azt gondolom, hogy ő még azért nem egy idős kutya, tehát érdemes leszoktatni, mert ha szerencsétek van, akkor még egy 15 évig veletek van, és a 15 évig üvöltözik mindig, amikor nem az történik, amit jó ő akar, akkor nyilván probléma. Egyébként minden perc ajándék vele, minden fáradtságot megér, akkor kitartok, és remélem működik. Nagyon fontos, hogy nagyjából 28 nap a megszokás, tehát bármi, amit meg akartok tanítani a kutyának, vagy amiről le akarjátok szoktatni, azt következetesen 28 napig kell csinálni. Ez azért fontos, mert az nagyon-nagyon hosszú idő, hogyha az ember közben beteg lesz a gyerek, közben nem tudom, túlóráznod kell, közben ezt kell csinálni, azt kell csinálni, azt kell csinálni, és lehet, hogy sokkal több idő elmegy a kutyázással, mint a megszokott, azért, mert valamire rá vagy le akarod nevelni a kutyát. Úgyhogy akkor kezdjetek bele, amikor biztosan tudjátok, hogy ez most menni fog, hogy következetesen legalább egy hónapig minden nap tudom ezt úgy csinálni. És nem hagyom rá a kutyára azért, mert már dolgom van, vagy mert most már idegesíti a szomszédokat, hogy ugat, meg nem tudom. Tehát úgy kezdek bele bizonyos folyamatokban, amikor tudom, hogy vállalom az összes kellemetlenségét annak, hogy leszoktatom a kutyát valamiről. Ugye gyereksírásért nem jelenthetnek fel a szomszédok, kutyaugatásért igen, úgyhogy nyilván célszerű a gyakorlást e tekintetben elkezdeni akkor, amikor tudjuk, hogy mondjuk nem zavarjuk a szomszédokat, de alapvetően mindig minden helyzetbe ki kell tartani. Ugye a másik lehetőség az, hogy nem várjuk meg, míg abba hagyja, hanem valami tök mást kezdünk el. Tehát ha ő most éppen labdázni akar, akkor elmegyünk sétálni. De egyébként a séta az mindig jó válasz mindenre, nyilván nem éjjel el kettőkor. De az is fontos, hogy miért csinálja a kutya. Ugye, arról beszéltünk már többször, hogy a kutyának nincsenek tulajdonai. Ez azt jelenti, hogy a kutya önállóan nem dönt semmiről, és semmi nem az övé, semmit nem őrizhet. És nagyon fontos, hogy a játékai nincsenek szanaszerte a lakásban. Ez több szempontból is fontos. Egyrészt, mivel ha mi vagyunk a falka vezérek, akkor mindenről mi hozunk döntéseket. Ez ugye azt jelenti, hogy mi döntjük el, hogy mikor és mivel játszik a kutya. Na most, ha szanaszét van a játék a lakásban, akkor nyilvánvalóan a kutya dönti el, hogy mikor és mivel játszik, tehát ez már itt megdől.
A másik nagyon fontos dolog, hogyha szanaszét vannak a játékok, és nyilvánvalóan a gyerek is szanaszét hagyja a játékokat, a kutya nem fog tudni különbséget tenni, és ebből sírás lesz, veszekedés, vagy ne adj Isten, egy komolyabb viselkedési problémánál, akár harapás is lehet belőle, ha a gyerek és a kutya összevesznek egy játékon. Tehát ha a kutya tudja, hogy csak az a játék az övé, amit én odaadok, és aztán én elveszem, és bármikor elvehetem, akkor pontosan tudja, hogy ami a földön van, az nem az övé. És ezzel megelőzhetünk egy csomó problémát, és adott esetben tragédiát, bajt, és nem beszélve arról, hogyha gyerekkorában megharapja a gyerekünket a kutyánk, akkor nyilvánvalóan attól a kutyától is, és minden kutyától is egy kicsit félni fog, ami a későbbiekben nyilván egy csomó jó élménytől fosztja meg a gyereket. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy olyan szabály, amit függetlenül attól, hogy valaki falka vezéri teendőit jónak vagy kevésbé jónak jól vagy kevésbé jól ellátottnak érzi, ezt érdemes betartani, mert nagyon félre tudja vinni a dolgokat, és ráadásul így pontosan tudja a kutya, hogy neki nincsen semmije, tehát mondjuk nem fog őrizni semmit. Igen, írja itt egy kedves ismerős. Ez nálunk nagyon bejött, hogy nincsenek lent a játékok, viszont a nagy kutyusnál mindig van az őrzés, például pizsama, de nem adjuk fel. Igen, hát ez, gondolom a gazdi pizsamáját őrzi, de hát a gazdi cuccait pláne nem őrizheti, úgyhogy itt azért van még némi tennivaló, úgyhogy tényleg ne adjátok föl, de hát egy hete beszéltük csak át a dolgokat. Ugye az a gazdi, aki két kutyussal volt nálam, úgyhogy ne adjátok fel semmiképpen. Nagyon-nagyon kevés az idő. Nyilván, ha évekig el volt rontva egy falka beállítása, akkor nyilvánvalóan az nem egy hét, amíg egy kicsit elkezd helyre billenni a dolog. Nem tudom, mennyire zavaró az, ha kiszállok az autóból, és a kutyákon keresztül fölmegyek, és aztán nyugi lesz, vagy pedig itt maradok veletek az autóba. Mit gondoltok? Mert most már nincsen forgalmi szituáció. Igaz, hogy nem túl előnyös ez a kamera beállítás, mert picit gyakorlatilag szerintem 3 órát aludtam, és picit gyűrött vagyok, de hát ennél messzebb nem tudom tartani, mert a karom az sajnos csak ilyen hosszú itt a kocsiba. Lehet, hogy Bob és Duffy picit, Bobnak és Duffynak picit melege lesz, úgyhogy lehet, hogy fel kell majd menjek. Fölmegyek, azt írja Kende Hoffer Kiszta barátném, hogy menjek föl, mert így legalább mindenki látja a kutyákat, akkor így lesz. Úgyhogy akkor mindenkitől elnézést kérek, hogy itt most ilyen mozgalmas lesz a dolog. Közben Pöti kutyus nagymamája, ha mondhatom így, a gazdinak a... Jól van. Bármilyen hihetetlen Bobnak ilyen hangja van magától. Ők már rohannak fel, mert gyakorlatilag hazajönnek. Na, gyerekek! Na, gyertek be! Úgy. Na, itt most lesz egy kis fennforgás. És bocsánat mindenkitől. Itt vannak a kutyák. Ott van pizsama, itt van Bob és Duffy, Izé közben beszél, itt van Chad. Mi van Chadi baba? Chaden azért van szájkos ernyő, szerintem volt kint, vagy jött valaki. Gyerekek, légy szíves! Engedjetek be! Jó, gyere kicsim! Na, itt vagyok újra.
Szóval Pötire visszatérve, tegnap kaptam egy üzenetet, hogy, hogy múltkor, a múltkori live-nál hallgatták a live-ot, és Pöti odament az ajtóhoz, és elkezdett keresni engem, hogy hol vagyok. Úgyhogy a kutyák azok, kutyák is hallgatják a live-ot. Na, közben bejöttem. Karamell is felé lett. Lehet, hogy Karamell is hallotta a hangomat, igen. Na, szóval ha már itt vagyunk, akkor megmutatom nektek itt a kis falkát. Itt van Foltos. Foltika, ő egy agárkeverék, akinek levágták ollóval a fülét, mert nyilván van az a kultúrkör, aki szerint attól lesz harci kutya a harci kutya, hogyha levágják a fülét ollóval. Ő pizsama, ő egy kaukázusi keverék. Pizsikém! Pizsi, mutasd a gyönyörű kis arcod! Ő egy kaukázusi keverék, legalábbis az anyukája kaukázusi, azt tudjuk. Ő 3 napos korába került az állatvédőrséghez, egy kedves kolléganő szoptatta pár hétig, és utána került hozzám. 6-an voltak, egy alom. Izéke, ő izé, egy magyar vizslakeverék, ő edelényből került hozzám 4 hetesen. A többieket most nem tudom megmutatni, mert elég hűvös van, és az idősebbek bent pihengetnek még. Közben jött egy üzenet. Szia Anita, mit lehet kezdeni egy olyan 9 hónapos tacsival, aki nem akar sétálni, fél mindentől? Hát ez egy nagyon érdekes kérdés, ez a félelem. Ez egy nagyon hosszú szoktatási folyamat. Ugye alapvetően azt szokták elrontani általában, hogyha fél a kutya, akkor elkezdik nyugtatni. Na most a nyugtatás az gyakorlatilag egy megerősítés a kutyának, tehát igazából amikor mi jót akarunk egy félelmi szituációban, hogy a kutya félelmét csillapítsuk, akkor azt jelezzük neki, amit mi nyugtatásnak értékelünk, az neki megerősítés, azt jelezzük neki, hogy abban a szituációban az a kívánt viselkedés, tehát gyakorlatilag ő megerősítést kap arra a viselkedésre. Tehát nagyon gyorsan lehet rögzíteni ezt a félős állapotot, azzal, hogyha mindig megpróbáljuk megnyugtatni. Úgyhogy nem tudom, most már wifi is van, úgyhogy nem tudom, hogy miért akadozik a kapcsolat, elnézést. Úgyhogy alapvetően erre kéne odafigyelni, illetve arra, hogy azokban a szituációkban, amikor fél, ne vonjuk ki azokból a szitukból. Ugye sose fogja megtanulni, hogy mi az elvárt viselkedés, hogyha mindig azért, hogy megvédjük ezektől a szituációktól, ezért mindig kivonjuk, nem visszük oda, nem tesszük ki azoknak a hatásoknak, amitől fél, elkerüljük mi is azokat a részeket, ahol megszokott ijedni az utcán. Tehát akkor sosem fogja megtanulni, hogy hogyan kell azokban a szituációkban viselkedni, hogyha mindig kivonjuk őt ebből a szituációból. Úgyhogy mindig bele kell vinni, és egészen addig benne kell lenni abban a szituban, amíg nem, nyilván úgy, hogy közbe kezeljük az adott szituációt, tehát a kutyáktól fél, akkor azért oda kell figyelni, hogy ne rohanjanak rá olyan kutyák, akinek is sok. Tehát 2 szörös gyerekem van, 9 éves kanveszti, és egy 7 körüli Jack Russell ivart tanított szuka, 11 hónapos kislányom, és nagyon szeretné a szőrös tesókat, de a Westy nagyon morog rá. Hát alapvetően egy 9 éves kan Westy az sosem lesz túl kedves a gyerekeddel, és a 11 hónapos kislány az még nagyon zsákmány méretű. Tehát egy vadászkutya és egy zsákmány méretű gyerek, akinek alapvetően kaja és kaki szaga van,
és hadon elszik, és magas hangon beszél. Ez egy klasszik zsákmány, tehát mondjuk egy vadászkutyánál nem annyira nyerő. Lehet, hogyha idősebb lesz, akkor fog tudni ez működni. Próbáljátok az interakciókat valamilyen szinten sűríteni, tehát mondjuk sétáljatok együttet úgy, hogy ott van a gyerek is, adjátok úgy a kaját, hogy együtt a gyerekkel teszitek le. Tehát, hogy mindenféle olyan dologhoz kösse a veszti a gyereket, ami számára pozitív, mint a séta, meg az étel. És azt gondolom, hogy idővel, ahogy a gyerek egyre nagyobb lesz, egyre jobban el tudod neki magyarázni, hogy nyúljon a kutyához, és ahogy egyre több közös jó interakció tud lenni a kutyával, akkor ez szépen tud javulni, de egy 9 éves már kicsit öregedő vesztivel azért sokkal nehezebb dolgod van, mint mondjuk egy labradorral, mert azért ő egy nagyon makacs terrier, és azért 9 évesen már ilyen vannak berögzült ilyen kis rigolyái. Jött még egy kérdés. Szia Anita, a nővérem fajta tiszta labrador kutyájának epilepszia gyanús rohama volt. Nem találkoztam még ilyen kutyán. Valakinek lett volna rohama. Mit lehet csinálni? Köszönöm szépen. Vannak epilepsziára szakosodott orvosok. Alapvetően, ha ez nem ismétlődik, akkor nincs vele tennivaló. Ha ismétlődik, akkor nagyon fontos, hogy rögzítsék a telefonnal, mert ez lesz az első dolog, amit kér a bármilyen orvos, hogy felvették-e videóra, hogy milyen hosszú, milyen jellegű, mert az epilepsziának borzasztó sok válfaja van. Van olyan, amikor egyszerűen csak olyan, mint hogyha kihúznák a dugót a kutyából. Tehát, hogy mint amikor egy számítógép lefagy. Az is egyfajta epilepszia, tehát nagyon-nagyon sok fajta, azt hiszem 100 fölötti tünet leírása van az epilepsziának. Ami még nagyon fontos, és lehet, hogy ezzel meg fognak kövezni állatorvosok is, meg táppártiak is, az én tapasztalataim szerint, és egyébként nagyon-nagyon sok kutatás szerint, és gyakorlati tapasztalat szerint is, a nyersetetés az gyakorlatilag szinte nullára csökkenti az epilepsziát. Tehát aki a környezetemben epilepsziás kutya volt, és elkezdett nyerseletetni, a nyersetetés után lehet nézni bármilyen barfos oldalon, ugye a barfa a nyersetetésnek a megnevezése, mert hogy a kutyának ragadozó tápcsatornája van, de egyszer majd egy live-ba erről bővebben is beszélek, ha van rá igény. Szóval egyszer majd egy live-ba bővebben is beszélek az etetésről, ha van rá igény, de egy barfos oldalon érdemes utána nézni, mondom, az én környezetemben lévő epilepsziás kutyák a nyersetetésnél van, aki teljesen tünetmentessé vált, pedig előtte gyógyszert is szedett, és napi szintű rohama volt, van, akinek pedig el lehetett hagyni a gyógyszert, és így mondjuk van 2 havonta egy rohama, úgy, hogy egyébként napi szintű rohama volt. Tehát azt gondolom, hogy ha ez beigazolódik és gyakrabbá válik, akkor érdemes ezen elgondolkodni, meg egyébként amúgy is érdemes ezen elgondolkodni, ugye a kutyának ragadozó tápcsatornája van, tehát alapvetően a hús, csontos, belsőség és zöldség az, amit a legjobban hasznosít a szervezete, és nyilvánvalóan, ha nem eszik semmilyen adalékanyagot, akkor egy csomó betegség egyébként kiküszöbölhető. Úgyhogy én azt gyanítom, hogy egy roham az nem biztos, hogy az, de ha ez ismétlődik, akkor mindenféleképpen vegyétek föl telefonnal, mert az lesz az első. És nagyon, ha rám írtok akár itt az Instagramon, akár Facebookon, akkor, vagy van az e-mail címem, az a legbiztosabb, ami a live-ok felhívó
képein van, az anitakukat@szuperdog.hu. Arra az e-mail címre, ha rám írtok, akkor szívesen küldök egy kontaktot, hogy ki az az orvos, aki epilepsziára specializálódott, és ő meg tudja mondani, hogy mi a teendő, és meg tudja vizsgálni szerint a kutyát. Azt gondolom, hogy ha eddig nem volt ilyen tünet, akkor azért megnyugodhatok, de hát sajnos az ördög nem alszik, úgyhogy érdemes figyelni a kutyust. Ha bárkinek bármilyen olyan kérdése van egyébként, ami elhangzik itt a videóban, meg azon kívül is, akkor az anitakukat@szuperdog, a szuperdog az S-sel van, anitakukat@szuperdog.hu-ra, ha írtok, akkor én megkapom, és tudok válaszolni nektek. Na, szóval beszéltünk kullancsokról, barfetetésről, közben hazajöttem, úgyhogy minden megvolt. Igen, azt írja valaki, hogy nekünk például egy vitamintól lettek rohamai, miután elhagytuk, el is múlt. Hát, igen. Alapvetően ugye az epilepsziával való hajlam valószínűleg ott van abban a kutyusban. Nagyon sok kutya a változástól kezd el. Én nem értem, hogy miért van folyamatosan szakadás a videóban, pedig most már wifi is van, és full térerőm, úgyhogy bocsi. Úgyhogy alapvetően a változást, egy simán van olyan kutya, aki berohamozik egy költözésnél. 10 éves francia buldogom kiskora óta rápisil a fekhelyére, szobatiszta alapvetően, csak ezt csinálja. Rendes mennyiséget pisil, Fanni, vagy jelöl, mert az mondjuk nem mindegy. Úgyhogy ez egy fontos kérdés, illetve az, hogy milyen nemű a kutyus, az is egy fontos kérdés lenne. Na, mindegy, amíg megkapjuk a választ, addig azért erről beszélt, tehát nyilván a jelölés az egy dominancia kérdés. A bepisilés, hogyha ha nagyobb mennyiség, akkor az is kérdés, hogy ezt minden napszakba teszi, vagy csak mondjuk éjszaka, mert akkor mondjuk lehetnek fiziológiai okai is. Ugye nem jön a válasz. Tehát nagyon nehéz. Az az igazság, hogy ezeknek a live-oknak nem az a célja, hogy itt most tárgyógyítsak, hanem nyilván a tapasztalataimat osztom meg, hogy mi lehet. De nagyon nehéz ezt így megmondani. Lány és néha jelöl, néha pedig... Na, újra itt vagyok. Nem tudom, mi történik a telefonnal. Lány és néha jelöl, néha pedig rendes mennyiséget sehova máshova nem pisil. Hát igazából használtok pelenkát, mert mondjuk egy csomószor a kutyák a leterített dolgokat azt pelenkának nézik, hogyha egyébként pelenkára szoktak pisilni. Igen, hát ha néha jelöl, akkor az valami fajta dominancia. Tehát valószínűleg itt nem fiziológia. Bocsánat, ez most itt valamiért nagyon kaotikus, nem tudom, mi történik. Mindjárt be is fejezem. Tehát Fanni, az a lényeg, hogy ha jelöl a kutya, meg ha néha normálisan is pisil az ágyba, az valószínűleg nem fiziológiai okai vannak, hanem valószínűleg valami viselkedésbeli probléma, de mindenféleképpen egyfajta ilyen dominancia, birtoklás, tehát igazából oda pisil, ahova akar. Tehát
ez lehet a háttérbe, de mondom, nagyon nehéz így diagnosztizálni. De ha részletesebben szeretnél erről beszélni, akkor szívesen válaszolok. anita@superdog.hu írjál rám, és akkor válaszolok. Bocsánat, hogy a mai nap egy picit ilyen kaotikusra sikerült. Muszáj befejeznem. A vétel is rossz volt. Én autóba voltam, nem értem haza, úgyhogy közben itt bejöttem, minden volt. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és jövő kedden pedig újra találkozunk. Jó? Köszönöm. Sziasztok. Addig is írjatok. anita@superdog.hu